Na gyere, itt vagyunk, gyere. De videózom, gyere. Várj. Hogy videóz? Nehogy elmondja, de amíg nehogy elmondja, nem látom probléma. Hát akkor Frankot nem lesz. Hát igen. De azért lesz, hogy tudál elmondani. Én kíváncsi vagyok. Na, itt vagyunk. Na, add oda neki. Mint a kutya. Akkor odaadjam neki. Nem tudom, hogy megeszi el az a baj. Hát kutya haja megeszi azt. Biztos, nem a sütétek. Ennek mi értelme? Nem, ez régen prank volt, vele téged akartunk már nagyon régóta. Akkor most komolyan odaadjam, hogy... De ne add oda, De miért? mert nem tudjuk, hogy ki. Most nem mindig kóborkutya is. Úgy jó, nagyon szintesú. Egy romanus, de kóborkutya. Akkor Hallod, hogy megehetni. De amúgy ezt már akartuk egy ideje, csak most Ja, elmondom. már 2 hónapja terveltük. Hát amióta rajtad akartuk tesztelni az egészet. De Akkor ez úgy. elkezdtünk róla beszélni, azelőtt terveltük. Ja. Akkor buszmegállóba elkezdtünk beszélni róla. Szerintem akkor Feri ezt oda se adom, ezt megiszom. De jó van. Nem érdekel. Az most csak azért jöttetek be? Igen. Maradék, van még pénz, nyugi, majd azt is elkössük. Ez 219 forint. megérte. Ez megérte.